Sziasztok, Józsi vagyok, az Ursus Fix csatornát nézitek, és ebben az epizódban ezzel az Xbox Elite 2-es kontrollerrel fogunk foglalkozni. A problémája az, hogy driftol az analóg, illetve szükség van egy teljes szétszereléses tisztításra, mert hát élt már meg jobb napokat is. A tartozékai itt vannak a mellékelt dobozában. Ugye az Elite 2 az egy állítható feszességű analóggal rendelkezik, ahogy tekerjük ugye a kereszthornyos csavart, ugye úgy tudjuk állítani az analógnak magát a feszességét, az ellenállását. Nincs neki egy túl komoly beállítási lehetősége, de ez elérhető nála. Ugye az Elite 2 kontroller alapvetően cserélhető kupakokkal rendelkezik, illetve állíthatók rajta az analógok, viszont ugye aki követ régebb óta azt tudja, hogy Elite 2-ben én nem építettem be eddig TMR analógot, ennek az volt az oka, hogy alapjába véve ugye itt ez teljesen fém maga az analóg test, illetve az analóg kupakok is teljesen fémből vannak. Hátul több mágnes is helyezkedik el magán a hátlapon, így a mágneses TMR és a Hall analógokat a működését elég keményen befolyásolta az, hogy ha bármi változás történt, mondjuk másik kupakot raktunk rá, hátlapon a mágneses tér ugye megzavarta, stb. De a GuliKit-tel egyeztetve az új TMR-üket már úgy fejlesztették ki, hogy az Elite 2 kontrollerekben is hibátlan, és nem befolyásolja a hátlapi mágnes, illetve az összes többi magát a működést, nem lesz elkalibrálódási problémák és ilyesmi. A Facebookon tettem erről közzé egy elég részletes leírást, ugye ahogy egyeztettem a gyártóval. Amit tudni kell, hogy ezzel a beavatkozással a gyári analóg kupakok azok már nem lesznek használhatóak, kizárólag a GuliKitnek a saját analóg kupakjai, illetve ugye ez a rész, ami az Elite 2-nél fémből van, ugye itt a GuliKit ezt műanyaggal oldotta meg, ugye ez is csökkenti majd a mágneses interferenciát, amit okozott eddig a TMR beépítések során maga a kontrollernek az egész váz, az egész teste. Gyártó írásba adva vállalja ezt, hogy nyugodtan beépíthető, illetve a weboldalukon is úgy reklámozzák, hogy ezt már Elite 2-be is be lehet építeni. Ezt fogjuk most megtenni. Na most, hogy szét van bontva, így már gyönyörűen hozzá fogunk férni az alaplaphoz, természetesen még ki kell forrasztani, viszont szerettem volna most nektek megmutatni, hogy mi is a pontos probléma ezzel a gyári analógos TMR-es történettel. Ugye ez maga az analóg kupak, és ugye ez ugye így illeszkedik rá ebben a formában, ugye az analóg az ide tekeredik fel, hogyha megnézitek, ugye ide lehet feltekerni, és akkor ez maga az analógnak a váza, és nézzétek meg, ez mágneses. Na és itt bukik el az, hogyha valaki ebbe TMR-t akar beleépíteni. Ez az első védvonal, ami úgymond már meg ellehetetleníti azt, hogy TMR-t építsünk, egy standard TMR-t építsünk ebbe a kontrollerbe. Ugye a második az itt a hátlapon található. Mindjárt meg is mutatom nektek. Itt van egy fém szerszám. Ez is mágnes. Látjátok? Ez is mágnes. Ezekről beszéltem az elmúlt időszakban, akiknek úgymond lemondtam a TMR átépítést ugye Elite 2-be, mert hogyha megkerestetek Elite 2-be, akkor ugye jeleztem, hogy TMR-t nem lehet beleépíteni, és ugye sokan mondtátok, hogy hó, de, mert láttátok máshol is, hogy építenek be. Hát Elite 2-be ezért nem lehetett beépíteni eddig, és ugye erre hozta a GuliKit azt a megoldást, hogy kicserélte a fémkupakot műanyagra, ugye nem mágnesre a megoldás, illetve valamilyen technikával árnyékolta is magát a potmétert, hogy a hátsó része tudja a mágnest, vagy a hátsó mágnes se tudja úgymond befolyásolni a működését. Jó, ez igazából ennyi. Szétbontom most még jobban. Ugye itt annyit fontos tudni, hogy a TMR beépítés, vagyis az GuliKit 720 beépítés
az Elite 2-be, illetve a Series kontrollerekbe bonyolultabb folyamat, mint egy PlayStation-be, mert itt, hogyha megnézitek, mert nem tudom mennyire, de biztos, hogy látjátok, itt a nyáklap egészen belóg ide a TMR mellé, viszont erre rá van integrálva a kupak, erről úgymond ez az analóg test, ez a kupaknak a teste, ez rá van integrálva, ez nem letekerhető meg ilyenek. Tehát ezt csak úgy lehet beépíteni, hogy amikor itt úgymond üres, nincs bent az előző analóg, előtte be kell fordítani, egy mozdulattal alá kell fordítani ugye az alaplap alá, és úgy kell már beforrasztani a helyére, hogy ez mindenképp bent kell már lennie összeszerelés előtt. Egy picit bonyolultan magyaráztam el, de majd megmutatom. Jó, következő. A D-pad, ugye a nyílgombok, vagy nem tudom, hogy lehet mondani, ugye ez is egy mágneses megoldással van megoldva. Ha megnézitek, akkor itt is egy mágnes van. Viszont ez effektív nem befolyásolta különösebbképpen magát az analógnak a működését, mert ugye ez folyamatosan fix pozícióban van. Tehát ugyanez érvényes egyébként a hátlapra is, hogyha beépítjük a TMR-t, után kalibráljuk, onnantól kezdve a kalibrálásának magába szóval a kalibrálás az tartalmazni fogja annak a hatását is, amit ez a mágnes ad. Tehát oké, hogy itt van közelbe mellette, de effektív ez egy folyamatos érzet. Míg mondjuk az analógnak a gombja, amit most félreraktam, itt van, az ugyebár folyamatosan mozog, és ezáltal egészen máshogy befolyásolja, és ugye azt se szabad elfelejteni, hogy közvetlen az analóg fölött van, és annyira durván befolyásolja ezt az egészet, hogy a TMR konkrétan nem tudja, hogy most mit kell érzékelni, mert folyamatosan mindenfelől mágneses teret kap. Viszont ugye ez a rész ki lehetne szerelni belőle, de nem indokolt, mert mint mondtam, ez folyamatosan egy irányból nem nagy mozgásokat tartalmaz, ez nem fogja különösebbképpen befolyásolni. Csak gondoltam, megmutatom nektek, hogy a teljes szétszerelés és tisztítás, ugye szét kellett teljesen bontanom a kontrollert, ugye még ezt a részt fogom most leszedni, csak ugye mondom, itt megláttam, hogy ezt gyors bekapcsolom nektek, hogy megmutassam, hogy ugye ez az utolsó mágnes, amit rakott bele a Microsoft, szépen körbe építették. Na, ott tartok, hogy bent van ugye az egyik oldal. Fú, megmondom őszintén, hogy mivel ugye TMR-t nem építettem be eddig Elite 2-be, hanem néha egy gyári analóg csere volt, el is felejtettem, hogy mennyire kínszenvedés ebből az alaplapból, a furataiból kiimádkozni a zónt. Konkrétan, kínszenvedés. Ugye maga a vastagsága is egy picivel vastagabb a nyáknak a sima Series kontrollernél, illetve a PS5 kontrollernél, pluszba olyan gyönyörűen elvezeti a hőt, hogy alig tudod kiszippantani belőle, egyszerűen lehűl, szóval nem tud átmelegedni megfelelően a furat, természetesen ólommentes forrasztanyag van használva, nagyon magas olvadásponttal, és még ami haba tortán, hogy aki látott már PS5 forraszpedet, illetve Xbox forraszpedet összehasonlítva, hát a 1/3 kisebb ugye, így sokkal kevesebb a hőátadás felület. Na mindegy, kisiránkoztam magam, lényeg a lényeg, hogy el is felejtettem, hogy mekkora kínszenvedés kiimádkozni belőle a furatokból, ugye. De nagyon fontos, hogy mivel annyira spéci ez a megoldás, ugye ez a beleszerelés, hogy ennek tökéletesnek kell lennie, szóval mindjárt meg is mutatom nektek, hogy hogyan kell beforgatni. Első körben az előlapba be kell rakni magát a TMR-t, és ha megnézitek, hogy mennyire szűk hely van, hát hogy fog fókuszálni, azt egyre nem tudom, lehet, hogy mindjárt kapcsolok egy vakut, tehát egész szűk hely van, ezt ide, ebbe a formába be kell úgymond imádkozni. Ha megnézitek, ez éppen befér. Azt követően megnézzük, hogy is van orientálva ugye maga a furat, ez most nekünk pont az ellenkező irány, semmi gond, ez így most bent van. Ebben a pillanatban, nem elfelejtve, behelyezzük a mikrofonnak ugyebár a csatlakozóját, kicsit itt eligazgatjuk itt a dolgokat, és így fordítjuk rá, az egyik oldal már ugye beforrasztva, és így fordítjuk rá.
Pluszban még arra oda kell figyelni, mindjárt félben a kamerát, mert én magam se férek el. Közben arra kell még odafigyelni, hogy ugye Elite 2-es kontrollerön ugye ezekre a fémpálcákra rá kell húzni az alaplapot, tehát nincs olyan, hogy forgatgatjuk, stb. Konkrétan ide rá kell húzni, itt ez egy egészen szűkös helyzet. Oké. Jó. Jó, és most látjátok már például ki is csúszott a csatlakozó, de nem gond, ezt vissza kell igazítani. Jó. És akkor most így fordítom, csak attól fel kiesik, most kell bejátszani a helyére, de nagyon fontos, hogy ugye itt a lábaknak mindennek már előre beállítva kell lennie, hogy ahogy csúsztatjuk rá, közben még erre a fém pöcökre még az alaplapot rá kell irányítani. Ebben a formában. Jó, ráirányítottam. Na, ki is esett. Ráirányítottam, egy picit beljebb nyomom. De természetesen ezek a fémpöckök is annyira ki vannak matekolva, mint az állat. És akkor most kell, úgy, hogy nem látod, bele kell találni a furatokba. Szóval itt nincs olyan, hogy nincs rendesen kitisztítva a furat, vagy ilyesmi. Itt ennek tökéletesnek kell lenni. Ha ti szeretnétek esetleg javításra küldeni nekem kontrollert, akkor a leírásban megtaláljátok a linket, illetve hardware aprón megtaláltok, majd azt is belinkelem. Oké. Így, hogy ez megvan, ahogy látjátok, itt még valami látszik, hogy nem tuti, itt még ugye igazítani kell, mindennek futnia kell tökéletesen, a csavaroknak be kell lennie teljesen meghúzva, bent kell lennie, illetve ha innen ránézitek, a lábaknak kint kell lennie koppon nullán. Ez ugye azért fontos, mert ahogy leszeded a kupakot és majd visszanyomod, hogyha nem tud rendesen felfeküdni, akkor kiszakíthatod a furatból magát a lábat. Most én ugye ezt úgy oldom meg, hogy alátámasztok és két ujjal izomból benyomom, hát jó, nem izomból, de értitek, erősen benyomom, hogy az összes kis tüske ki tudjon jönni. Ezzel a lábak ugye biztosan, és itt is, ha benézek, ti lehet, hogy nem fogjátok látni, itt is látom, hogy szépen fut, mindenhol ráilleszkedik, de ez azért fontos, hogy előre gyönyörűen, tökéletesen ki kell tisztítani a furatokat, különben itt ennél a mutatványnál elvérzünk. Ugye most két ponton meg fogom forrasztani, utána az egyik pontonra rámelegítek, alátámasztva megnyomom, utána a másik ponton, és így tökéletesen fixálódni fog, és akkor utána fogom majd csak körbeforrasztani. Jó, és akkor itt látjátok beforrasztva. Ugye feltűnhet nektek, hogy ez a szivacs, ez úgymond eltűnt innen. Így van, ez egyébként a gyári analóg beépítésnél is 99%-ban eltűnik. Ennek egyébként az lenne a szerepe, hogy a fém analóg kupakoknak a statikus elektromosságát elvezesse, tehát hogy ne rázzon meg téged, ugye föl vagy töltődve, ne rázzon meg. Ugye ennek már úgymond a műanyag kupak beépítéssel ugye megszűnik a szerepe, de amikor gyári analógot építettünk be, sajnos akkor is ez sérült. Erre ugye van több megoldás, én általában azt csináltam, hogy ezt kicseréltem egy ilyen résszivagyszerű cuccra, de itt egyébként felesleges bármit is csinálni, mert nem fog már tudni rá, ugye hogy föltöltődsz te maga statikus elektromossággal, nem fogod tudni levezetni, mert ugye nem fémhez érsz hozzá. Körülbelül ennyi itt a történet. Na hát így néz ki beforrasztva, ahogy láthatjátok, egészen mókás megvalósítás, de működik, szóval meg lehet csinálni, nincs vele semmi gond, baj, probléma. Most összeépítem, aztán leteszteljük. Na, és akkor elkészült a kontroller, be van kalibrálva, rajta vannak a kupakok, és akkor nézzük meg azt, amiről beszéltem, hogy a bekalibrálást követően a mágnesek milyen szinten befolyásolják, ugye milyen mágnes van benne, ugye mozgó mágnes az ez a D-pad, ugye ahogy mutattam is. Ha megnézitek, ugye ezeket a számokat kell nézni, ez az Y és az X tengelynek ugye a fordulását számolja, és ha megnézitek, hiába nyomom meg, igazából nem befolyásolja a lenyomás ugye a mágneses teret, akkor amik még befolyásolnak, ugye az ravaszokban van egy-egy mágnes, ezt is megmutatom, most a jobb oldalit lenyomom,
Ha megnézitek, ez a mozgó mágnes és semmit nem befolyásol. Most lenyomom a baloldalit. Ez befolyásol, méghozzá a baloldali analógnak minimálisan az egyik tengelyét, de ha megnézitek, annyira picit, hogy a számok kimozognak 0,00-nál, de hát ugye az annyira pici, hogy maga a kurzor ki sem mozdul, ha megnézitek. Szóval én azt mondom, hogy ezt a Gulikit tényleg megcsinálta. Abszolút nem befolyásol. És akkor még megmutatom nektek a következő mozgó történetet. Ugye ez volt maga a gyári mágneses kupak. Mindjárt megnézzük, hogyha közelébe rakom, erretok már sikerült legörgetnem, ha közelébe rakom, akkor történik-e valami elmozdulás. Aha. Hát, igen, egyértelműen kimondható, hogy a gyári kupak az bezavarja még ezt is. Szóval ez egy akkora tömör fémtömb, ami még ráadásul mágneses is, hogy egyszerűen lehetetlen a gyári megoldással TMR-t beépíteni, mindenképpen egy alternatív kupakos megoldásra van szükség, de én mindenkinek azt javaslom, hogyha a Gulikit vállalja és dedikáltan azt mondja, hogy igen, ez beépíthető, akkor ez mellett kell dönteni. Igazából más gyártók is mondták már, hogy jó lesz, nem lett jó. Egészen sok negatív tapasztalat van arról fórumokon, hogy mennyi probléma volt az utólag beépített TMR-eknél, Elite 2-es kontrollernél. Hát úgy néz ki, hogy a megoldás az ez. Jó, és akkor még megmutatnám, hogy mit is tud maga ez a Gulikit 720. A nagy kapkodásban a körkörösséget meg sem mutattam. Itt van a kontroller. Jó, ez 2,5-2,6. Ugye Xbox kontrollernél még nem tapasztaltunk problémát abból, hogy túl pontosan van beállítva. PS5 kontrollernél sajnos már volt olyan játék, hogy problémázott ezen. Microsoft nem fog problémázni, mivel ők sokkal nyitottabbak, ott sokkal több kontrollerre kell készülni a játékfejlesztőknek, mert ugye PC-re is megjelennek, stb. Ott nem lesz ebből probléma, de ahogy mondtam, PS5-nél sajnos már ezt a pontosságot már nem lehet beállítani. Erről csináltam egy videót, majd megnézitek. És ugye a Gulikit 720-ról ugye így levehető a kupak, megfogunk egy másikat, ráillesztjük, ugye itt oldalirányba ott vannak a nótok, ugye a kupakon is van, és ahogy rárakjuk, csak hogy én is lássam, és két ujjal függőlegesen rányomjuk. És ilyen extra hosszú analóg kupakunk is lehet, ugye lehet több darabból választani, többféle méret van, ugye összesen 3, ugye az, amivel adják, és ugye azon felül még 2 méret, és határozott felfelé irányuló mozdulattal lehet lehúzni. Most én visszarakom rá a legkisebbet, de előtte megmutatom, ugye van hozzá ez a kis szerszám, és akkor kereszthornyos csavarral lehet állítani az analógnak az ellenállását, hogy mennyire legyen nehéz a eltolás. Ez egy nagyon lágy érzés egyébként, szóval ne azt képzeljétek el, hogy ez ilyen szaggatott, hanem egy egész lágy érzést maga az eltolás. És akkor akinek ami erre tetszik, ugye a beállítás, egész feszesre be lehet állítani, vagy ugye, hogyha kifele tekerjük, akkor pedig lágyítani lehet ezt. Én most ezt beállítom középállásra, ugye úgy van, hogy 3-at betekersz, az a legnehezebb, 3-at visz az a középállás, és 3-at teljesen ki, az pedig a leggyengébb, tehát 1, 2, 3, és akkor ez körülbelül a középállás, ez ugye az alapgyári, ezt is beállítom úgy, aztán majd a tulajdonos úgy állítja magának, ahogy szeretné. Ha bármi kérdésetek van ezzel a témával kapcsolatban, nyugodtan írjatok a komment szekcióban. Tetszett ez a videó, akkor lájkoljátok, ha szeretnétek, akkor a leírásban ott vannak az elérhetőségeim, ott megtaláltok, és a következő videóban találkozunk. A feliratkozókat nagyon szépen megköszönöm. Sziasztok!